Na, első a biztonság, kötözködjünk is be, aztán irány a bolt. Volt olyan jó arc a barátnőm, hogy kölcsön adta a kocsiját, úgyhogy cserébe el fogom vinni lemosatni egyrészt, meg látszik, hogy a lámpa elég koszos már, úgyhogy azt meg fogom tisztítani, hogy ne legyen ilyen kopott, koszos. Ez koszos, a másik is elég koszos, nincs annyira jó állapotban ez a kocsi. Igen, ezt kicsit meg kell tisztítani, hogy átlátszóbb legyen, mert a fény, ha ilyen koszos, akkor nem üt át ezen a műanyagon, és ez veszélyes tud lenni. Ezen kívül még nem tudom, mennyire látszik ebben a fényben, de kicsit koszi itt az ablaküveg is. Nehéz megmondani, inkább úgy tűnik, hogy belülről koszos, ilyen pöttyös. Úgyhogy ezt is megpróbálom letisztítani, és akkor azokhoz veszek ki ilyen cuccokat. Igen, úgy tűnik ez, hogy ez valóban belülről koszos. Na, mindjárt megnézzük, milyen itt a helyzet. Jó van, beindul az faja. Úgy tűnik, hogy belülről kicsit koszos. Gondolom nem nagyon volt letisztítva, mert ez a panel, illetve hát a legtöbb kocsiban ilyen műanyag, vagy valamilyen műanyag ötvözetű panel van, amikben olajok vagy zsírok vannak. Úgyhogy ha például nagy melegekben áll kinn a kocsi a napon, vagy betűz a nap, főleg hogy fekete, az bevonja ugye a meleget, és elkezdenek kicsapódni ezek a zsírok, vagy elkezdenek párologni, és hát kicsapódnak az ablaküvegre. A Dollar Tree-be megyek, ami olyan, mint nálunk a 100 forintos bolt, vagy az euró bolt, de ezek a 100 forintos boltok otthon már inkább pár 100 forintos boltok, de ez a Dollar Tree, ez tényleg olyan, hogy minden, ami ott találsz, egy dollárba kerül. Úgyhogy van, amit érdemes ott venni, van, amit nem annyira érdemes, de például ilyen csomagoló papírokat, ilyen kézműves dolgokat, csomószor vannak üdítők, amiket lehet ott venni, akkor fűszereket lehet venni, meg ilyen konzervkajákat, arra nagyon jó. Meg gyertyákat például, illatosított gyertyákat, arra nagyon jó, de másra meg nem. Na megjöttünk, de mielőtt bevegyünk a Dollar Tree-be, útbeállítjuk a marsalt, és megnézzük, van-e valami jó cucc ott a kocsihoz. Na, voltam a marsalban, megvettem a kis telefontartó cuccomat. $7.99 van ráírva, de 8.50-et fizettem, mert az adó meg az áfa nincsen beleszámolva az árba. Úgyhogy ez mindig megtévesztő itt Amerikában. Mindig elfelejtem, hogy nem annyi az annyi, amennyi rá van írva. Na, lássuk, hogy milyen állapotban van, és hogy jól fog-e nekünk ez itt működni. Air grip. Kis rózsaszín. Nagyon cuki lesz. Ajándéknak teljesen jó. Egy csajnak. Arra vagyok kíváncsi. Szóval úgy működik, hogy ide bele lehet nyomni a ventilátor részbe, vagy a hőfúvó részbe. Így. Oké, ez elég stabilnak tűnik, fasza. Azért is, mert hogy például ide teszem, akkor... Haha, kéz nélkül tudok vezetni, meg popázni, jó rappelni, meg karokítni, tudok venni, amit csinálok, Na itt vagyunk, megittünk a Dollar Store-ba. És hát úgy néz ki, mint egy rendes vásárlóközpont, de nincsenek árak írva, ugyanis minden egy dollárba kerül.
Úgyhogy lássuk, milyen cuccokat kéne vásárolni, hogy kitisztítsuk ezt a kocsit. Egy ilyet mindenféleképpen akarok venni, spritz nézőt. Ez több dologra is jó lesz, lehet például hígítani a mosószert és spriccelni, és akkor kevesebb fogy, sokat lehet vele spórolni. Na, jöhettem volna dollár store-ba is megvenni a telefontartót, így csak egy dollár. Bár biztos nem olyan jó, mint amit én találtam. Na, nem vettem fel, ahogy tisztogattam a kocsit, de megcsináltam most itt délutánra. Úgyhogy, ha emlékeztek, milyen foltos volt ott a szélvédőnek az eleje, most megpróbálom megmutatni. Szóval nem látszik, egyáltalán az összes folt eltűnt, és bármilyen szögből próbálom mutatni, azok a pöttyök nem látszanak, mert szuper tiszta lett ez a szélvédő. Megmutatom erről az oldalról is. Teljesen átlátszó, nem pöttyös, hanem tökre tuti lett. Tatam, shopatam, где-то там дизит Платата, басата, к нам за кулисы Прёт эта атака, мы в пятером То в Сибири где-то, то где-то под Питером Пятером в кругу друзей ваших давнишних Андрея, Юры, Влада, Антона и Миши Пусть молодые пишут, и дух борьбы цари Только пусть эти рыцари друг другу глаза не выцарят Вот это пробая, хоть алконёдик ит Lássuk, megnézem először, nem csináltam még meg a lámpákat, meg akarom mutatni, hogy milyen ilyen ködös, szóval nem annyira jó a fényereje. Ja, nem olyan jó. De akkor nézzük meg, hogy mennyire lehet jól kilátni a kocsiból. Itt lehalkítjuk. Na, lássuk. Nagyon fasza. Átlátszó, mintha nem is lenne üveg itt. Nagyon király, mert eddig tökre lehetett látni azokat a maszatokat a zsíros üvegen. Most nem látszik semmi. De megmutattam hátul. Itt azért látszik, hogy koszosabb, ugye? Ezeket nem pucoltam le. A hátsó ablakot, azt sem pucoltam le. Látszik, hogy ezek maszatosak, és koszosak. Ja. Там шепотом где-то там дисит Платата, басата, к нам за кулисы Прет эта атака, мы в пятером То в Сибири где-то, то где-то под Питером Пятером в кругу друзей ваших давнишних Андрея, Юры, Влада, Антона и Миши Пусть молодые пишут, и дух борьбы цари Только пусть эти рыцари друг другу глаза не вы